Sziasztok, nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Egy elképesztő világszenzáció bemutató előtt állunk, hogyha jól sejtem. Egy magyar család, de nevesen a Bognár Family, Dani, Andris és Sanyi Bá, megengedte, hogy tegezzem, úgyhogy itt kérek mindenkitől elnézést, hogyha valamiért ezt rossz néven venné, de mi jól megbeszéltük egymás között. Egy olyan pick-up rendszert, szólalj meg nyugodtan, oké, nagyon jó, hoztak létre, így mutatom itt közben így is, amiről én még sehol máshol nem hallottam. Ez csak erősítsétek meg, hogy ez valóban így van. Igen, ez egy szabadalmaztatott újdonság. Mindig annyira szerettem volna szabadalmaztatni valamit, az annyira menő. Szóval feltalálókkal ülök, zenész feltalálókkal ülök most itt a szobában. Ilyen még sose volt, itt sok jó ember kis helyen is elfér, most besúfolottunk ide négyen, de hát ennél izgalmasabb lesz ez az adás. Szóval erről a Bognár pick-upról fogunk beszélni. Köszi szépen, hogyha megnézitek, köszi szépen, hogyha feliratkoztok, hogyha támogattok, akár itt a super like gombbal, vagy a Patreon oldalamon, és hát kíváncsian várom, hogy milyen lesz ez az adás, úgyhogy csapjunk is bele. Dani, Andris, Sanyi, ti vagytok a Bognár Family, apa és két fia. Egyébként ki az idősebb? Én. Te vagy, oké, jó. De másfél évvel, tehát nem, másfél év. nem jó. olyan vészesen. Csak rajtam jobban átment az élet azért. Mindenki amúgy engem néz idősebben. Oké. Segítsetek nekem elképzelni, hogy születik meg egy ilyen találmány. Aztán mindjárt beszélgetünk magáról az eszközről is, csak nekem nagyon nehéz elképzelni, hogy nem tudom, ti pestiek vagytok? Vagy? Dunaharaszti. Dunaharasztiban egy családi házban, a kis konyhában vagy a pincében összeül apa és a két gyerek, és akkor valaki azt mondja, hogy szerintem csináljunk egy világra szóló új pick-up rendszer találmányt, és akkor így rábólint a két ember, hogy jó, oké, legyen, és akkor ezt el sem tudom képzelni. Hogy indult ez az egész? Ki találta ki? Kinek milyen folyamat, részlet, volt, feladata volt ebben az egészben? Igen, hát ez úgy indult, ez 10 évvel ezelőtt kezdődött. Ja, hát akkor nem olyan, nem úgy megy ez a szabadalom, hogy tavaly kitalálom és mára megvan. És úgymond mindenki hozzárakta maga részét, tehát ugye először azzal indult, hogy Andris basszusgitárokat készített, tehát ő maga elment a fatelepre, hozta, és akkor szépen megcsinálta de kézzel. ilyen teljesen hobbi szinten, de jó gitárok, egész jókat csinált nagyon, és akkor én is mondtam, hogy hát akkor csináljunk már egy gitárt is, egy olyan gitárt, ami mindenféle hang... Te basszusgitároztál, igen, te pedig gitároztál. Igen, szóló. És akkor a Sanyi Bá, te hangszeres? Drukkoltam a gyereket. De te nem vagy hangszeres? Nem, ő is tud gitározni. Tudsz gitározni, tehát jó, ő is gitározott azért. Jó. Folytasd. És hát meg ugye a zene szeretete, tehát az mind a hárman azért. Tehát mi is, tehát én is a gitározást azért kezdtem el, hogy apának is volt gitárja, gitározott. Követendő példa. És akkor elkezdtünk, hogy csináljunk egy gitárt, egy olyan szólógitárt, ami 3 humbucker hangszedő, minden felezhető, párhuzamos, soros, tehát minden tudja. Ja. És akkor elkészült, és nagyon szarul szólt. Tényleg, és akkor néztük, hogy fú, hát pedig Seymour Duncan akkor még ja igen, akkor vettétek a vettük pick-up. A legjobb Seymour Duncan pick-upok, minden meg volt csinálva benne, és hát egyszerűen nem szólt jól. És akkor utána apa hozott egy ötletet, hogy hát akkor rakjunk bele egy ilyen aktív elektronikát, egy kis hangszínszabályzót, és akkor azzal már megpróbáljuk úgy helyre rakni a hangját. Ugye ez a teljesen standard aktív hangszínszabályzó. És attól hát megjavult, tehát ki lehetett belőle... Akkor leszögezhetjük, hogy az alap kiinduló ötlet az a tiéd volt, hogy valamit így a EQ-val kell akkor... Hát túl jól sikerült a gitár, kár lett volna kidobni, és javítsuk meg elektronikusan a hangját. Oké. Ez volt akkor, mondhatjuk, hogy a kiinduló ötlet. Ez az ős jó. történet. Figyelek tovább. És akkor ezt én ugye használtam is, akkor még volt egy kis zenekarunk, egy kis hobbi zenekar, és egy magas meg egy mély poti volt rajta, ugye, mint az ilyen aktív basszusgitárokon, és akkor azzal be tudtam mondjuk egy jó szóló hangot, így megtaláltam, hogy na ez így most tök jó. Akkor egy ritmus hangot, az megint egy más állás volt. De hát ezt ugye színpadon ez használhatatlan volt, tehát ez max stúdióban lehetett volna ezt használni. Igen. Akkor így egyszer mondtam apának, hogy fú, de jó lenne, hogyha ezeket vagy le lehetne egy
programozni, hogy hát ez a poti állás, az mit hoz be. És akkor mondta, hogy hát mi sem egyszerűbb, fogunk egy mikrokontrollert, Bluetooth-on vezéreljük, és akkor elkezdtem, mert villamosmérnökök. Na ezt akartam kérdezni, hogy te mivel foglalkozol? Én villamosmérnök vagyok. Meg Andris is villamosmérnök. Te is villamosmérnök. Igen, én közgazdász. Úgyhogy Hát megőrülök. ebből indult a dolog, és akkor elkezdtünk így nézelődni, hogy hát akkor, hogyha már 2 EQ-sáv, akkor lehetne több is. Aha. És akkor ugye hát ilyen technikai részletek jöttek, és egy ilyen 2-3 hónap után már volt egy ilyen működő prototípus, ami az asztalon volt, ilyen kábelekkel összekötve, panelok, minden, és akkor arra rádugtuk, ugye óriási zaj, meg minden, de már működött, már az EQ-sávok működtek, volt egy ilyen kezdetleges kis Android applikáció. De az honnan volt például? Engem ezek érdekes, hogy egyszer nekiültetek és csináltatok? Igen. Hát jó, de hát az úgy nézett ki, hogy... Hát teljesen mindegy, hát én akármeddig ülhetnék, akkor se tudnék Android applikációt létrehozni. Hát de hogy ez azért meg kell tanulni, tehát ez sok idő volt. Hát igen, hát ez az, hát ez benne a durva, persze. És hát azért is, ugye mondtam, hogy ez egy 10 éve kezdődött a gitárkészítéssel, utána rá egy 3-4 évre kezdődött el ez az elektronikai dolog, és hát most már benne van egy 6-7 évünk benne van körülbelül. Igen. Visszatérve még erre az applikációra, hát Dani közgazdász, igen. Viszont ő írja az Androidot. Oké. És először mondta, hogy hát ő közgazdász, ő nem akar programozni. Én majd eladom, tudod. És hogy azóta is ő írja. Ja. Az iOS-t Andris írja. Az micsoda? iOS. Az iPhone-os igen. A mikrokontroller programot azt én írom. Gyerekek, elképesztő. Na de akkor valójában pontosan miről is beszélünk, mert az oké, hogy ebben a gitárban már itt be vannak szerelve, hát ez úgy néz ki, mint 3 Dimarzio chopper vagy cruiser, tehát hogy így külsőleg nem nagyon látszik ebből semmi. Mi a célja ennek az egésznek? Mitől más, mint egy 3 mini humbuckeres pickup? Igen, hát itt a célunk ezzel az volt, hogy egy olyan pickup rendszert hozzunk létre, amiben sokféle hang van, tehát személyre szabhatóan nagyon jó be tudod lőni a saját hangzásodat, de ugyanakkor kiváló hangminősége, tehát hogy analóg a jelút, nincsen semmi digitális átalakítás, meg hogy nem is változik, tehát hogy könnyen kezelhető, tehát az applikációból könnyen be tudod állítani, de magán a gitárban nincs változás a kezelőszervekbe, tehát hogy... És akkor le tudod menteni kvázi, vagy? Igen, hogyha megnézzük a gitárt, akkor itt a középső kapcsoló, tehát itt a középső poti helyére van egy kapcsoló, egy 12-es kapcsoló, és akkor ezekben preset bankok vannak, amik ugye együtt működnek ezzel az 5 állásúval, és így 50 hangot le tudsz ide programozni. Na jó. És csak a programozáshoz utoljára ilyet a Line 6 Variaxon volt, ahol így lehetett izélgetni, de az gondolom az akkor digitális. Az teljesen az digitális. Meg ugye nem is kell hozzá az applikációhoz, csak a programozáshoz kell, és utána, hogyha megtaláltad az életed hangját, teszem azt, berakod ide, és akkor az mindig itt lesz, bármikor oda kapcsolsz, akkor nem is szól. Hogy képzeljem el ezt, hogy ez miért jobb, mint mondjuk egy Boss DS1-essel elmenni és lejátszani egy bulit? Nyugodtan más is beszéljen. Igen, ez még az evolúciós... Nem. Ja, bocsánat. Mondja nyugodtan. A torzító része az egy ilyen evolúciós folyamat volt. Tehát ugye most mondtad ezt a torzító pedált, először ez csak egy EQ volt, amivel a gitár hang színeit lehetett belőni, és utána később terveztünk be, hogy akkor legyen benne egy torzító is. Igen. És a torzító az pedig egy olyan dolog, amit szintén személyre tudod szabni, hogy szóljon. Tehát, hogy abban más, hogy itt te határozod meg, hogyha fázz akarsz, akkor fázz, hogyha finom kis overdrive, akkor finom, ha nagy torzító, akkor meg nagy. És ezt is mindet tudod a izén állítgatni. Igen. Én annyit tennék hozzá, hogy amiben más a többi gitárhoz képest, hogy egy csomó olyan kötöttségen túlléptünk, ami a mostani gitárokban benne van. Például az, hogy mondjuk ezek a humbucker hangszedők 10 kHz-ig a teljes spektrumot lehozzák, és ezt tudjuk megformázni, hogy akarjuk. Tehát nincs olyan kötöttség, hogy most ilyen mágneshez, ilyen tekercs jól szóljon, és fölülről viszont korlátozza a frekvenciát. Ja. Jó, nem tudom, hogy jól értem, hogy akkor magyarul ezeket a hangszedőket is ti gyártjátok le otthon a mágnest önteni, tekercselni, vagy nem tudom, mit kell ezzel csinálni? Hát mi vaxoljuk meg, tehát de
magát a hangszedőt azt vesszük. Azt mondja, ja. És akkor mindegyik, amit megvesztek egy hangszedőt, akkor ez van már egy, vagy nem tudom, hogy ezt ki lehet nyitni most már, hogy el tudjam Persze, nyugodtan. Segítetek, mert nem akarok sajnos ezeket tépni A tudom. hangszedő az annyit, hogy a mi specifikációnk alapján gyártatjuk. Ja, legyártatjátok, aha. És minden egyedileg be van mérve, úgyhogy garantáltan hozza azt a minőséget, amit így. Jó, ezt most egy picit lehagyjuk. De egyébként nem a hangszedő az, ami a nagyon úgymond lényeges része. Itt ezt megmutathatom, ugye kötve. ez nem titok, szabadalomsértés. Tehát ezt gyakorlatilag ezt lehet így megvenni. Ezek a hangszedők, ezek mindig ugyanolyanok, és a hozzátartozó elektronikai rész az, ami nem tűnik egyszerűnek. Szóval az, ami különlegesebbé teszi a rendszert, ugye? Igen, jó, igen. oké, akkor majdnem minden világos. Megint egy valószínűleg hülye kérdés, hogy azt mondjuk értem, hogy neked mondjuk, vagy neked erre szükség volt egy adott buliban, hogy valami hasonló megfejtés legyen kéznél, de hogy kinek tudjátok ezt elképzelni, hogy ki az, aki ilyet vesz? Meg miért vesznek ilyet az emberek? Hát aki sokféle hangzást szeretne, vagy igazából van olyan is, aki az Osváth Gabit nem tudom, ismered-e? Ő például megtalált egy hangot, ami neki nagyon bejött, és akkor az idő, nem tudom én, mondjuk 80%-ában azon játszik, de közben tanít is, és akkor jól jön, hogyha néha van egy Strato, egy Les Paul, egy torzított, egy fáz, és egyből egy kattintásra ott van. Tehát egy kábel, egy erősítő és... De mondjuk nekem az én gitárom, amit most már elraktam, az 2 humbuckeres, és egy teljesen más koptatólappal van szerelve, mint ez. Hogyha abba szeretnék ilyet venni, akkor az lehet? Vagy ez most egyelőre ilyen Strat? Ez egyelőre így ahogy és van. a Stratóba megy. Okay. Igen, először így a Stratóba indulunk, meg hát ugye azoknak, akik szeretnének sokféle hangot, de nem akarnak a hangminőségből leadni. Tehát ők azt mondják, hogy nekik igenis kell a dinamika, kell az analógnak, amit az analóg ad, az az érzet, az a plusz. Ja. De ugyanakkor szeretnének azt, hogy na hát nem, már pickupot kelljen cserélnem, hogyha más hangot akarok, vagy megvenni 10 pedált, hogy különböző torzítókat, hanem egy csomagban ezt megveszem, és akkor ezen tudok játszani, és tehát hogy hangokat készíteni, meg nincsen kompromisszum így a hangminőségben. És olyan hangok is kijönnek, ami a meglévő gitároknál elképzelhetetlen. Okay. És más a frekvencia átvitele, sokkal több minden átjön, és hogyha valakinek nagyon jó a füle, ő megtalálhatja azt az egyedi hangot, ami más cuccokon lehetetlen. Csak hogy nem tudom, hogy akkor valószínűleg, tehát hogy, mert ezt manapság egy multi-effekt pedál, hogy csak hogy értsétek, hogy mondjuk nekem hogy megy a fejem, az ugye a legolcsóbb pár, nem tudom, 10 000 forint, azt meg tudjuk csinálni. Ez nyilván annyival tud többet, hogy itt full analóg a jel, nincs a digitális átalakítás, majd visszaalakítás, de alapjába véve, hát a célja az egy ilyen analóg multi-szerűség, már nyilván leszámítva a modulációs effektekben, de a torzítás, meg a sound, meg a pickup változtatások, ez egy analóg, ilyen multi-pickup. Hát nem, ez annál több is, mert itt ugye a hangszedőkre is ki van hegyezve a dolog, tehát hogy például a hangszedőknek a jelét tudod egymással keverni, amit ugye egy multi-effektben nem tudsz, és az egy nagyon hasznos dolog arra, hogy a gitárnak a karakterét, tehát ahogy megpengeted és ahogy cseng, a csengését, azt nagyon széles tartományban meg tud változtatni. Tehát random tudom azt mondani, hogy a híd meg a nyak az milyen... Az milyen arányban legyen, és ezen felül van utána az, hogy elhúzni tudod, ezen felül van az, hogy utána még egy overdrive-ot ráraksz, meg ugye az overdrive is olyan, hogy az EQ-któl függően tudod állítani a hangját, tehát egy nagyon széles tartományba. Tehát valószínűleg egy multi-effektből is ki lehet hozni ezt, hogy EQ-zgatok, meg betorzítom, de azt, hogy úgymond a gitárnak a lelkében nyúlsz bele, az nem annyira van. Ehhez annyit tennék hozzá, a testrezonanciákat ezzel meg tudod csinálni. Egy dobozos jazzgitárnak a hangját úgy tudod megcsinálni, hogy a különböző pickupokat különböző arányba kevered, és akkor ott mivel a pickupok más pozícióba veszik a hangot, azért
a különböző ilyen rezonancia, lukak, meg emelések előjönnek, Aha. és akkor ebből jön ki az, hogy például egy dobozos jazzgitárnak az effektjét meg lehet csinálni. És ezt, hogyha egy normál gitárral teszed, ezt nem tudod megtenni, Világos. mert abból a pick-upon mindig az jön ki, ami az adott gitárnak a fizikai paramétereiből előjöhet. Mikor lett ez termék? Én mármint ilyen megvásárolható termékre gondolok. Hát egy pár hete. Igen, viszont már sokan használják, tehát több ilyen ismerős gitáros használja már 2 éve. Ja, ilyen tesztelési Igen. folyamatban van. Igen, egy ilyen prototípust már beépítettünk több gitárba, és azok már futnak az És utakon. itt szeretnénk is megköszönni azoknak a segítségét, akik részt vettek benne. nyilván, igen. Név szerint a Benkő Zsolti, akitől rengeteg tanácsot, Ő a sokszor jött, torzító, tehát, mert őt közel nagyon lakik sok időt hozzá, töltött nálunk, és tényleg felülmúlhatatlan segítséget adott. Az Osváth Gabit, a Púrius Tibit, Igen, Tóth Szabolcs. a Tóth Szabolcsot, a Szabi az végig dolgozott vele 2 szezont a hajón. Oké. És ugye csak ilyen gitárja volt, tehát nem vitt. Két ilyet vitt, amiben 2 ilyen volt szerelve, és napi 5 órát. Tehát akkor magyarul játszott. rendesen tesztelve van, és működik, és az applikáció az fejlődik, terveztek bele más feature-öket még, vagy van ebben még több lehetőség, hogy érzitek most? Van, hát már 3 éve megbeszéltük egyszer, nem benne, hogy na akkor elég. Hogy akkor most már többet nem, most már el kéne indulni. Igen. És akkor most eltett 3 év, és akkor most már elindultatok. nagyjából elég. Igen. De sok ötletünk van, hogy lehetne még tovább, Aha. tehát még bele lehetne rakni még effekteket is, Feature-öket, meg egyéb aha. dolgokat. Tehát, Viszont így is nagyon bonyolul. Hát jó, nekem ez felfoghatatlan, hogy tényleg a semmiből ezt létrehozni. Jó, oké. Viszont hát akkor a puding próbája az mindig az, hogy meghallgatjuk, hogy szól. Úgyhogy gyorsan itt összedugom a rendszert. Annyi, hogy ti mondtátok, hogy nektek ez egy Marshall fejládán van letesztelve, de nagyon kedvesen megengedtétek, hogy itt most ezen a Friedman kis erősítőn azért megpróbáljam, hogy ezen hogy szól. Van egy Boss DD3-as Digital Delay, úgyhogy a szokásos setuppal fogjuk nézegetni. Aki nézi a csatornát, az tudja, hogy ez hogy szól, ahhoz képest fogjátok tudni felmérni, hogy most akkor ezek a pick-upok mit tudnak. Gyorsan összedugom a cuccot, aztán jövünk. Sikerült összeállítani itt a cuccot. Ugye, mivel van mobil applikáció, ezért azt beszéltük meg, hogy elindítotok egy ilyen screen recordingot. Ezt akkor most szerintem indítsuk is el, és akkor ami közben ez már maga az applikáció? Nem, ez csak a screen record. Ja, értem. Akkor most azt elindítottam, most veszi Jó. a képernyő képét, és ez az applikáció. Igen. Oké. Most egy picit így megnézegetem ezt, hogy kb. Így elsőre értem. Presetek, pozíció, szerkesztés, preset pozíciók, beállítások. Gitárválasztó, ultra, és akkor itt azok a gitárok vannak, amiket ti elkészítettetek. Igen. Új gitárt lehet hozzáadni, és kapcsolódás. Ez Bluetooth-on kapcsolódik? Igen. Aha. És akkor felismeri, hogyha olyan cucc van a közelében, ami ilyet tud, és akkor össze lehet. Igen, össze kell párosítani, és akkor onnantól. Már azt sem tudom elképzelni már, hogy lehet beletenni bármibe Bluetooth-ot, hogy utána a telefon, mindegy. Ez az én hülyeségem. Ez egy Fender Strat, Amchi, egyébként jól néz ki, Ultra. Igen. Na és akkor most kezdődik az izgalmas rész, ugyanis ez itt sima hangszedő, ez itt sima tónus, ez pickup, nem sima tónus? Hát azt is programozhatod. Programozható. Tehát hozzá Gény tudod is adni, lehet. hogy mondjuk torzítógény legyen, vagy Nem mondod. bármi. Ja. Hát azt majd próbáljuk már ki, ez nagyon izgalmas. Jó, akkor nem tudom, be kell kapcsolni. Igen, itt a középsőn, a PR-be. Off, igen. A PR-be rakod, ez a programozó mód. És világít, kegyetlen. Oké, az mit jelent, hogy programozó mód? Ahogy most tudsz elmenni az applikációba, Ja, rácsatlakozni. most csatlakozik rá? Itt Igen, ezt jelzi, igen. vagy most... Igen. Aha. Nem jelzi, neked kell kapcsolódás gombot megnyomni, és akkor most kapcsolódott a... És itt villog is. Igen, és kéken villog, amikor kapcsolódott. Elképesztő. És akkor most elvileg szól.
Hát még egyet kapcsolják. Ja, még Igen, egyet kell kapcsolni. És most az A-bankba, hogyha az A-ba elmész, akkor most az A-bankot tudod majd szerkeszteni, az ott lévő hangokat. És átváltott. Igen, és Hát megőrülök. A optikat megmozgatod. Na várja. és az ötállású kapcsolóval tudsz váltani, ott a És akkor különböző itt vált. hangok, Hát én és akkor megőrülök. ott vált, meg a potikat, ha megmozgatod, azt is úgy mutatja, hogy Hát én megőrülök most. És akkor így most high cut van beállítva, de hogyha oda... Az lehet gain is. oda, hogyha torzított, akkor Na jó. Hangvilla az hangoló, a varázspálca az... Az azzal a tudod- szerkesztés. a hangot szerkeszteni. Oké, most akkor nem szerkezgetek, maradok minden. Most akkor ez most maga a gitár hang lesz? Vagy, tehát, hogy itt nincsen semmi extra dolog, ugye? Tehát ez most egy ilyen naturális. Hát igen, ez egy sima strat hang. Hát ezt ismertük eddig. Gondolom, itt váltok, akkor egyel a köztes, középső, és a nyak. Oké, eddig egy sima Fender gitár van a kezemben. És hol jön az izgalom? Hát itt két dolog van. Az egyik az, hogy vannak előre beprogramozott hangok, amikkel fel vannak töltve a bankok. Igen. A másik dolog az meg, hogy tudod szerkeszteni itt bármelyik hangot. Tehát, hogyha szeretnéd, akkor ennek a helyére be tudunk rakni egy másfajtát. Nézzük vagy ezt meg tudod szerkeszteni. Nézzük a programozottakat, most szerintem hamarabb vagyunk. Akkor, hogyha mész a következő bankba, Az így, a B. B-bank, és akkor itt mutatja már. Ez ugyanúgy egy strato, csak van egy ilyen kis overdrive. Neck overdrive. Mielőtt megpengetem, hogy le is veszem a hangerőt, és őrületes itt mutatja, némit kiírja. Szóval mi az, hogy overdrive, és hogy képzeljem el, hogy csináltatok overdrive-ot egy ekkora helyen, amit az előbb, ez sem digitális, ez is egy analóg Nem, ez egy overdrive. ilyen műveleti erősítés, analóg. Műveleti erősítés? Hát ami a rendes kis pedálokban is egy műveleti erősítő van, Aha. és azzal csinálják a... És mi volt hogy mondjam, az etalon, amihez képest mondjuk egy overdrive-ot csináltatok? Hát ez Teljesen saját tervezésű. Tehát nem a piacon levőknek Igen. a másolása, hanem arra gondoltunk, hogy milyen az overdrive-os hang, Aha. elkezdtük analizálni, és ennek megfelelően terveztem egy overdrive-ot. És ezzel még annyit, hogy ez 36 volton megy, tehát nem 9 volton, mint a kis pedálok általában. Ja, igen. dinamikája van. Nagyon Nagyobb nagy a különbség. dinamika. Ja, mert ez ettől is függ. Persze. Igen, az sokat számít, hogy Nem lapos a hang, Hogy- főleg, igen. hogyha csöves erősítő van. Oké. Na hát akkor nézzük egy... igen, bocsánat, még annyit talán az overdrive-hoz, hogy meg az is saját tervezés, mert hogy hozzá van passzintva az EQ-hoz, ami előtte van, meg utána, hogy az EQ-kkal tudod a hangzást változtatni. Tehát úgy lesz mondjuk fázzod is, meg sima overdrive-ot. Semmi esélyem, hogy megértsem. Jó, de igen, meghallgatom. Na tessék, akkor ez egy... Hát ez dögül szó. Hát ez őrületes. Már hogy bocsánat, de hogy ez elképesztően jó szó. Ez egy annyira kellemes hang, és nagyon
tényleg nagyon responsív, és letekedem a hangerőt is. Egyébként a Pulius Tibi dicséri, mert ez az ő általa. Tehát ő mondta rá az áment, meg a gént azt tudom már amúgy mozgatni a kotival. Én csak most hangerőt megpróbálom, hogy ez... Aha, ez nem olyan hanger. Master hang. Ez master hang. Viszont a tónban van a gén. És ott vissza is megy egy picit a hangerő. Igen, kompenzálja. Hát ez elképesztő. Csak összenek kapcsoljuk még egyet. Pont azt a féle izét ötvözitek szerintem, ami az én ilyen technikai, kütyüzgetős énem, meg egyébként a normál, szeretem az ilyen hangot énem, és pont, hát ez brutkó. Szóljál, ha nyúljunk bele, hogyha valami... Nem, ez nagyon jól szól, ez brutálisan jól szól. Mi történik, hogyha mondjuk megyek itt a C dologra, mert még nem, megmondom. Classic T-nek tele, Classic T-nek overdrive, középső tele, head, overdrive és... Tehát itt kapok egy telekasztert, fullosan, overdrive-val, meg tisztán gyakorlatilag. Na nézzük. Ez a nyak. Jó, mondjuk a középsővel nem tudok mit kezdeni, és akkor egy híd tele, az mondjuk izgi. Hogy olyat megcsináltok, hogy visszaváltok gyorsan ide, hogy ez egy tele, és... Tényleg sokkal fényesebb, sokkal sikítósabb. Igen. Egyszer hozta át a Benkő Zsolti, van neki egy ilyen Erhard telé, és azzal ilyen AB kapcsolóval próbáltuk hozzálőni a hangot. Hát megőrülök. És ez pedig a tele. Jó. Teljesen el vagyok képedve. Itt, ez most egy Les Paul. Igen, azt próbáltuk így. Na jó. Les Paulnek, P90-esnek, középső Les Paul, P90 Bridge, LP Bridge. Majd egy olyat is próbáljuk már meg, hogy mondjuk egy ilyen tiszta, az hogy működik ennek a torzítójával, hogy mondjuk ez egy Les Paul nyak, és akkor tudom én. Tényleg jó vastag itt az alja. És akkor mondjuk itt átváltok a Channel 2-re, mondjuk ezt kicsit lehet, hogy lejjebb kell venni volume-ot. Meg az alját, így.
és akkor most nem vertek át, visszamegyek, és hogyha ide átmegyek, akkor lesz egy Les Paul Bridge Overdrive, és akkor megnézem. Jó, hát ez a persze más szövetű overdrive. Ez egy sokkal szőrösebb, nem annyira izé. De itt látom, hogy kiírja, hogy mi van előtte, meg mi van utána. Igen, hát akkor most már tudom, hogy most egy Jaguar-nek, ez a Jazzmaster és a Jaguarnak a hát igen, azt keveréke. Hangerőt fel, hát az őrületes. Gretsch Rockabilly, de nem tudok. Bocsánat. És itt is tudok váltani? Ott nem, ez ilyenkor csak a... Most itt jön egy semi-hollow bridge. Ja, majdnem letöröm a izét. Semi-hollow neck. Ez ugye egy ilyen üveges testi, valami gondolom, valami ilyes. Igen, az volt a minta. 335, oké. Mármint, hogy nem mondok csúnyán. Hát ez őrület. És itt mondjuk, hogy kicsit lejjebb veszem a tónt, akkor az rendes. Még, igen. Ez elképesztő. Hát ezt nem tudom. Hát az a baj, hogy micsoda Puff Plexi, oké. Ez is a Tibi kezemunkája. Out of Face szóló. Nem fér el a kezem. Az a baj a Stratnál, hogy én mindig átkapcsoltam, tehát nem tudok csak hídállásban lenni. Nekem azt kéne, hogy minden csak ide van izélve. Na, megteheted. Tudom, igen. Ez amúgy egy ilyen Brian May-es. Ez a kvízszóló. Ja, kvízszóló. Nem tudok sajnos. Ez most Stevie Ray Vaughan, gondolom. Na jó, High Gain Leadnek, na, közeledünk. Pantera Metal. Gyerekek. Hát ez megőrülök. Metázon.
vintage faznek. És itt látható, hogy a végére is értünk. Hát ez zenét. Ilyen Big Muff jellegű. Hát elképesztő. Tényleg brutálisan szól. Nem is tudom, hogy hova menjek vissza, vagy nem tudom. Meg ezek egyébként ilyen, az otthon a pincénkbe, a mi kis marsalunkon ezeket belőttük, ezeket a hangokat, de ezek csak egy ilyen minta. Igen, ez a na jó, felszíne akkor viszont a csináljuk dolognak. akkor nekem most egy szandot. Aha, Jó? jó. Én valami torzítósat kérek, krémes, meleg, folyós, mint hogyha egy humbucker. Szerintem akkor lehet, hogy induljunk ki abból, ami a legjobban tetszett, és akkor azt elkezdjük finomítani. Én szeretnék egy tisztából kiindulni. Vagy egy teljesen, egy naturálisból, hogyha az lehetséges. Igen, jó, akkor így megfogjuk? Persze. Aha. Csinálod, Anis, hogy... Nem, hát te akarod. Jó, ja, mert akkor mutatom neked, igen. Meg ide az asztalra kiteszed, akkor lehet, hogy úgy. Igen, az Nekem teljesen jó, persze. Igen, jó. Akkor Csinálunk mondjuk egy... innen ennek a helyére berakjuk. Jó. Hoppá, bocsánat. Így, itt most csinálunk egy új presszetet. KT. Tommy. Jó, KT, az Az. Így szól, teljesen naturális. És ez itt az oldalsó részen van a jelút, tehát ez Aha. így haladnak a dolgok, hogy először a pick-upok, Igen. és akkor így tudsz váltani, hogy melyik részét De akarod itt az állítani. alját, azt nekem lejjebb lehet vágni, ilyen 60 Hz körül. Ezt döntsük el először, hogy milyen Ja, jó, pick-up igen. konfigurációba szeretnéd, Oké. mert most ez egy single coil-nek. Nekem egy humbucker nyak. Akkor engedj meg ebben. Neked? Ez single. Ezt csak rá kell nyomni. Na jó. Hát, kezd megőrülök, oké? És közben tudod ahogy hallgatni. Kinyírtok. Hát ez őrületes. És nincs hangerő különbség. Igen. Tehát azt te állítod be itt a volume-ban. Nem, mert most ehhez már mondjuk a mai fiatalok tényleg vannak hozzászokva, de ez nem egy multi-effekt, tehát ez rendesen megy a hang, és nem lesz belőle digitális jel. Ugye ebben ez a nagyon nagy truváj, hogy ezt megcsinálni így. Oké, menjünk tovább. Jó, Na, akkor a volume-ot azt Kis nem hátsót kell. azért tegyél hozzá a koppanást bizony. Oké, hozzá tudunk keverni egy kis hátsót. nem csak a szint hozzá. A hangerő az jól van? Jó, és most hozzá látom. Szerintem tetszik kicsit. És ez a fullon van. És Igen. visszám. Aha, így. És meg Hát én megőrülök. vegyem vissza? Így nagyjából így jó, igen. Jó, Mondjuk, menjünk. hogyha overdrive-os lesz, akkor szerintem jobb, hogyha vissza van véve. Minden majd vissza. Jó, majd vissza. Gyerekek, nem lesz ebből egy preset, amit meg lehet vásárolni, most ez... És akkor overdrive-os pressetet Így szeretnél, van, ugye? így Akkor van. összekapcsoljuk be a torzítót. Na jó. És a torzítónál ott
van bright dark mód, meg high gain, low gain, és a gain-t azt itt tudod, azt is decivel Jó, pontosan hát nyilván high gain. Maxi-re nyomni? Hát nézzük meg úgy, hogy mit csapat. Visszamegyek ide a pick-upokhoz, és kicsit lejjebb veszek ebből, hogy Igen. itt voltunk. Aha. És ide leveszem low gain-re. Jó? Menjen a high High gain-re, gain? persze, igen. És ugye itt high gain-nél már viszont egy kis zaj bejöhet, azt dobja fel egy zajzárat. Persze. Ja, hallom, hogy egy kicsit. Igen. De hogy van zajzár ilyen analóg, vagy azt hogy csináljátok? Azt úgy csináljuk, hogy egy tranzisztorral megfogjuk az outputot. Leföldeljük, ha nincs jel. Ez kurva jó szó. Na most még így akkor most egyenesen kezd- azért nem az... De ez rendesen faszán szól már így. Oké, És akkor itt csinálsz egy olyat, hogy előtte az elő-EQ-val meghatározod azt, hogy milyen domináns frekvenciát akarsz kiemelni. Okay. Tehát, hogyha például, nekem azt szokott segíteni, hogyha tudom, hogy mondjuk mit játszok, hogy mondjuk fönnszólózok, vagy valami ritmust játszok lent, tehát, hogy mondjuk milyen frekvenciába játszol, az is tudod ebbe segíteni. Semmilyenben, mindegyikben. De általában az a tapasztalatunk, hogy érdemes a közepeket kicsit kiemelni, és igen. levágni a magasakat, mélyeket, mindkét oldalt. Csináljuk. Jó. Nézzük meg ezt a 800 Hz-et. És a Q-t is lehet állítani, megőrülök. Az nekem nem kell, mert az nekem az ott dobozosodik nagyon. Igen? Ez a 4-500-at, azt Nézzük nem meg azt, hogy szeretem. a 800 helyett berakok egy másikat. Ez így édesebben. Igen. Menjünk vissza, egy kicsit legyen finomabb. És kicsit lehet nagyobb a Q szerintem. Ja, jó. Jó, így Aha, vagy, hát játszok vele? még lehet, hogy itt ebből veszek le egy picit. Igen. Nekem ez Tényleg jó. Ez kurva jó. Ez kurva. És akkor ebből indultunk ki, tehát most egy dominánsan egy kicsit ilyen 800 Hz-es történet van. És az utó-EQ, az meg a torzított után, itt meg lehet még finom hangolni a torzított hangot. Tehát ha kell, magas, még közép, itt gyorsan be tudod húzni. Megőrülök. Én nem akarok már behúzni ezen semmit, nekem ez nagyon tetszik. De kicsit kezdjen játszani, és akkor megmozgatom neked, és akkor, hogyha jobbat hallasz, akkor szólj. Oké. Lekapcsolom most már ezt. Nekem jó volt ott, ahol volt. De ez Kicsit a magasokat is megmozgatom. és ez 10 kHz-nél csinálja ezt. Hát nem tudok mit mondani. Ez egy be lehet kicsit metálosítani. Igen, én ezt nem szeretem.
azok nem működnek most, mert programozóba vagy. Oké, csak az előbb lát az egyik kamera, és muszáj volt itt újraindítani a rendszert, tehát ott tartottunk, hogy akkor nagyjából mondjuk ez a sound, ez így akkor... Ja, most programozóban vagyok. Tehát nincs jobb szó, hogy le vagyok döbbenve, hogy mit csináltatok ti ott a kis konyhá, műhely, ebédlő, nem tudom miben, ahol ezt létrehoztátok, meg hát nyilván a sok művészember segítsége, de... Nagyon örülünk, hogyha tetszik. Rendesen le a kalappal. Hoztunk egy gitárt, amit itt hagyunk neked, Igen. mondjuk egy hónapra vagy 2-re, hogyha van kedved, meg időd rá. Nagyon kedvesek vagytok. Hát ez lenne az? Majd hoztunk többet, választasz egy. Bocsánat, csak nem tudom mennyire látszott vagy nem látszott, de van-e mondjuk egy kicsit más árkategóriájú hangszerbe is készítetek, ugye ez egy Jet Strat, amiben szintén beleszereltétek. Mondjuk most, hogyha már itt vagyunk, akkor csak bedugjuk, már nem. Ezt kihúzod, létszi nekem, és akkor most ennyit elbírnak itt a dolgok. És mondjuk ugyanezt a soundot, amit itt az előbb néztünk. Azt nem fogod. Most? De azt be tudom rakni. Ja. Gyorsan, mert ezt hát ebben másik a rend. Ja. De gyorsan áttöltöm neked ezt a hangot. Na jó, úristen, hát ez mekkora őrület, hát tényleg. Hogy nem ez adja a hangot, hát nekem meg kell őrülni. De hát a telefon az semmi köze, az csak digitális. Hát mert tudod, én már az vagyok szokva, hogy mondjuk a mobilról tudod izélni. Az semmi köze. Semmi köze. Az PR-ben kérlek kapcsolni. Ja, ezt be kell kapcsolni, PR-ben. Hangokat meg lehet osztani. Csinálsz egy jó hangot, elküldöd e-mailbe egy másik embernek, akinek van ilyen gitárja, betölti. Tehát rendesen úgy működik, mint egy digitális cucc, csak nem digitális, hanem ez egy full analóg. Így van. Hát ez egy nagyon komoly selling point lehet, hogy ilyen szavakat használjak, mert... Igen, és akkor most, hogyha átmész az A-ba, akkor be is dobjuk egyből. Ja, az A-ba. Ide mondjuk ennek a helyére, megvan a hang, és akkor a KT. Van itt egy pár hangunk. Jó, és akkor ez az. Ja. Ja, hangolod? Ja, hang, hát akkor próbáljuk el, hogy kibírom magamat. Itt volt egy kis hőmérséklet különbség, igen. És... Jó, hát most ezen nem akadunk föl. Ennyit elbírunk. Ami különbséget hallhatok, az van, hogy ami a gitár különbség. Igen, ezek a pick-upok, ezek valójában ugyanúgy működnek, mint egy normális pick-up, és azokat a rezgéseket, amik a gitár anyagokból, meg a nem tudom miből jönnek, azokat... Igen. Viszont hozzá tudod elkúzni. Ebből is ki tudod hozni azt a hangot, csak bele kell nyúlni. Igen. Mert az a tapasztalatunk, hogy ennek kicsit a közepe kevesebb. Aha, igen, ez egy más karakter. Ez úgy tűnik így, mint egy picit fényesebb, csillingelőbb lenne, de lehet, hogy azért, hogy a közepe kevesebb, igen. Adjunk rá egy kis közepet? Nem, figyelj, hát ez egy végeláthatatlan folyamat így, de én nagyon boldog vagyok és büszke rátok, mert hát én nagyon remélem, hogy ez egy komoly világ hírnév elé néz. Pár dolgot még azért nem beszéltünk meg, hogy lehet megvenni, mennyibe kerül,
és mondjuk, hogyha most hirtelen a videó után berendelnek tőletek 50 000, akkor azt akkor tudjátok-e küldeni másnap? Nem. Jó, akkor csak 40 000 rendeljetek. Van egy webshopunk, meg egy honlapunk, ez a bognarelectronics.com. Belerakom a leírásba, jó, de küldjétek és akkor ott van 3 szín egyenlőre. Aha. Fekete, fehér, meg egy ilyen gyöngyház krém-szerű valami. Okay. És megrendelni azt megrendelni, és kész. És mennyibe kerül csak, hogy? Ez 380. Hát annyira nem olcsó mulatság, így kapásból mondjuk azt mondani, viszont, hogyha azt nézem, hogy mennyi minden tudás van benne, és hogy ezt analóg. Hát gyerekek. Igen, ezt úgy szoktuk, vagy hát azt beszéltük erről, hogy ha megvennéd az összes pedált, meg összes gitárt, meg az egész cuccot, amit tud, akkor az azért egy jóval nagyobb összeg. Nyilván ebben akkor tudsz telét csinálni, tudsz leszpot csinálni, tudsz semi-hallóbelit csinálni, tudsz stratot csinálni, mindezt overdrive-okkal, ilyen izével, olyan izével. Meg ugye ez még egy kézműves, tehát ez egy kézműves termék, egyelőre nem egy tömeggyártó, tehát otthon hát most ezt érted, hogy azért hát nem tudjuk még olyan úgy gépesíteni a történet. Nyilván, hogyha beindul a rendelés, akkor lesz gyártósor, meg minden, és akkor tud olcsóbb lenni, úgyhogy köszönöm szépen, hogy eljöttetek és megmutattátok nekem, leesett az állam. Amikor én néztem először a videót róla a Pulius Tibiben, nem pontosan értettem, hogy mi és hogy történik abból a videóból. Meg ott a Tibinek nem minden olyan a szandja volt, amit mondjuk én úgy azt mondom, hogy az úristen, de nagyon az enyém. Viszont itt sec perc alatt tudtunk olyat csinálni, amire azt mondom, hogy ezzel én együtt tudok élni. Úgyhogy hát kedves Bognár Family, gratulálok, nem tudok más mondani. Nagyon gratulálok. Köszönjük. El sem tudom képzelni, hogy ez mennyi munka, mennyi tudás, mennyi idő, mennyi energia, mennyi nem sikerülés, mennyi veszekedés, vagy nem tudom. Hihetetlen. Hihetetlen. A szomorú az benne, hogy már a legelső is nagyon jó volt, és még egyre jobb lett, és így ment el a sok idő. Ja. Hát ez nem szomorú, hát az, hogyha a progresszió van, az jó, az boldogság. Igen, mert ugye az első 80% az gyorsan ment, az utolsó 20% az a sok idő nagyon, ami... Úgyhogy nagyon köszönjük, Tomi, hogy meghívtál. Kedves mindenki, legnagyobb örömmel. Hát remélem, hogy hamarosan elárasztjátok a nemzetközi piacot, és beindul a mindenféle siker. Csak azt tudom mondani nektek, hogy ha tehetitek, akkor próbáljátok ki. Kéne egy ilyen sample gitár valami hangszerboltba, vagy több hangszerboltba is akár, ahol ezt ki lehet próbálni, mert a srácok megéri. Nem tudom, hogy lehet ezt jobban kipróbáltatni az emberekkel. Én most itt megpróbáltam mindent tőlem tehetőt. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszi szépen nektek is, hogyha megnéztétek. Remélem tetszett a videó, remélem jó csináló volt a legújabb magyar találmányhoz, ami a hangszerpiacot reméljük forradalmasítja. Szóval köszi szépen, hogyha megnéztétek, köszi szépen, hogyha megosztotok, támogattok, akár itt a super like, vagy ahogy az elején mondtam, super like gombbal, vagy a Patreon oldalamon, tudjátok az összes többi hülyeség. Jövök majd még a többi videóban, úgyhogy csőzetek! Köszönjük szépen, Tomás! Sziasztok! Kurva jó. Igen, vagyok a közönségtől kedve. Én igen. Még egyszer? Elmaradjos, bocsánat. Szegény öreg. Csak ezt nem tudom ki. Jó. Szegény öreg. A Covid